Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szedlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt itt nálunk mindenki tegezi egymást, kortól nemtől függetlenül. Ki az, aki nem elégedett azzal, amifelé jelenleg halad a világ? Oké, köszönöm szépen. Mi baj van a jelenlegi világunkkal? Elbutulás. Tudatlanság, elnyomás, szeretethiány, kiszámíthatatlanság, félelem, túl sok elnyomó van vezető pozícióban, sok a hazugság, félrevezetés, boldogtalan, az emberek nem boldogok, igen. Hát sok baj van, nem? És a jó emberek, a hangulatromlás, és a jó emberek nem tesznek semmit, akkor rossz emberektől meg fog változni pozitívan a világ? Jó kérdés, nem? Hát a jó emberek azt várják, hogy a rossz emberek megváltoztassák jobbá a világot. Hát ez nevetséges. A rossz emberek nem fogják jobbá tenni a világot. Hát honnan tudni, hogy rossz emberek vannak a hatalmon? Honnan tudni? Szerintetek? Rossz minőségű életszínvonalromlás. Nem. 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 Egyik se. Hát mi volt az elmúlt pár évben? Nem. A háború az, van két rossz ember és tud okozni háborút. De itt nem két rossz emberről volt szó. Csináltak-e az elmúlt 2020 óta elnyomást a lakosságnak a hatalomban lévő emberek szerte a világban? Na, hát erről beszélek. Erről beszélek. Ha jó emberek lettek volna, akkor nemet mondtak volna. Érted? Akkor nem csináltak volna elnyomást. Világos? Akkor nem propagálták volna, hogy mindenki meg fog halni a Covid-tól, meg ilyen baromság, hogy mindenki oltassa be magát, egy csomó országban kötelezően kellett beoltatni magukat az embereknek. Hát ez mi, ha nem elnyomás, érted? Mi? Hát gondoljátok végig. És akkor megnézed a halálozási statisztikát, mit tudom én, 2019-ben, meg tudod nézni 2020-ban, és látod, hogy alig haltak meg többen. Egyik évről a másikba. 2020-ban ott volt a Covid, 21-ben ott volt a Covid, és alig haltak meg többen, mint előtte. Egyébként pont ma hallottam egy statisztikát, hogy a második világháború óta, 1991-ig 185 millió haltak meg háborúban. Hoppá! Érted? Tehát valamilyen háborús konfliktusban, beleértve a Vietnámot, stb. Stb. Koreát, stb. Stb. 91-ig. Na most 91 óta volt például arab tavasz, ahol rengetegen meghaltak. Érted? Folyamatosan most a világban egy csomó konfliktus van, ahol halnak az emberek. Tehát lassan azt lehet mondani, hogy 91 óta még többen haltak meg, mint 45-től 91-ig. Érted? Hát persze. Hát figyeld, több a tömegpusztító fegyver, tehát most ne az atombombára gondoljatok. Érted? Hát persze, így van. Ahol egyszerre többen tudnak meghalni. Szóval gondoljátok végig azt, hogy milyen világban élünk. Tehát az a bizonyíték, hogy a hatalmon nem jó emberek vannak, ott voltak jó emberek a hatalmon, akik nem csinálták azt, hogy kötelezték az embereket a karanténra, kötelezték a maszk használatra, kötelezték a oltásra, stb. Stb. Na, ott voltak normális emberek, érted? Ott voltak normális emberek. Miért? Hát mert egyszerűen tudni lehetett, akinek egy kicsi sütnivalója volt, hogy a Covid az az influenzának egy
mutánsa, válfaja, akármi, ahogy akarod, értsed. Érted? Tehát ami azt jelenti, hogy előtte is voltál influenzás, jé, nem haltál bele, mert élsz, meg hallgatsz engem. Érted? Nem haltál bele. Jó? Lehet, hogy egy kicsit rosszabb volt, mert mit tudom én, volt, akinek hetekre vagy hónapokra elment az ízlelése például. Előtte meg nem volt ilyenfajta betegség, érted? De hát az, hogy most elment valakinek az ízlelése, abban nem lehet belehalni. Jó? Hát az halt bele, aki elhitte, hogy ő bele fog halni a Covid-ba. Tényleg az halt bele. Hát figyeld, anyámat bevitték Covid-dal, semmi baja nem volt. Covid-tesztet csináltak neki, ugye ilyen rehabilitációs intézményben volt, 80 hány évesen? Azt mondja, hogy 22-ben akkor, 85 évesen. És bevitték a Covid osztályra, ott, ahol a Covidosokat kezeli. Semmi baja nem volt, semmi, tehát semmi tünete nem volt, nulla. Kijött a Covid osztályról, és a Covid osztályról hozta a hasmenéses betegséget, és abba halt meg. Érted? Ezt a, úgy mondták, hogy mi a neve. Valaki egészségügyi is azt tudja, hogy időseknek van ilyen. Elkapnak könnyen, kórházban elkapnak ilyen hasmenéses betegséget, és az elviszi őket. Érted? Na, abba halt meg végül. És a Covid-tól semmi baj nem. Ott volt a Covidosok között. Semmi baj nem lett. Érted? Semmi. 85 évesen. Úgyhogy semmilyen vitamint vagy egyéb dolgot nem szedett. Érted? No. Tehát most gondold végig, ha a lakosságot elnyomják, akkor a vezetés elnyomó. Ilyen egyszerű. Jó? Most azt, hogy tudatlanságból elnyomó vagy, megveszik, hogy elnyomó legyen, vagy rákényszerítik, hogy elnyomó legyen, ez most részletkérdés. Mert ha egy emberre meg lehet csinálni ilyet, akkor ő elnyomó. Ennyi. Világos. Tehát mindegy, hogy megveszik, vagy rákényszerítik. Akkor azt mondaná, hogy gyerekek, én ilyen körülmények között nem leszek államfő, és ott hagyja a francba. Érted? Ennyi. Oké, okay, de ha őt meg lehet venni, bármilyen állami vezetőt, első számú vezetőt, meg lehet arra venni, hogy elnyomja a lakosságot, akkor él, hal a hatalomért, akkor is minden áron él, hal a hatalomért. Világos voltam? Hát nyugodtan mondhatták volna azt, hogy ha azt akarjátok, hogy elnyomja a lakosságot, akkor én lemondok azonnal. Érted? Ennyi. Jó? Tehát csak hogy tiszta és világos legyen, hogy mire számíthatunk a jövőben a hatalomban lévő emberektől. Tehát bebizonyították azt, hogy elnyomok. Érted? Vagy azóta, 22 óta, ugye van a 20, vagy 20, hogy van? 23 óta? Nem, 22 óta, vagy 20. Mióta van háború? 23 február óta? Na igen, 23 február óta van a háború. Ha megnézed, mi közünk nekünk az ukrán-orosz nem háborúhoz, mert nem volt hadüzenet. Akkor beszélhetünk háborúról, ha van hadüzenet. Érted? Nem volt hadüzenet. Ez ukrán-orosz konfliktus. Nem háború, ez konfliktus. Az a háború, ahol van hadüzenet. Érted? Ahol van totális háborús működés. Itt nincs, mert az oroszok úgy próbálják ezt a konfliktust megoldani, hogy minél kevesebb ukrán haljon meg, és minél kevesebb anyagi kár legyen. Szó szerint. Tehát így csinálják az egész háborút. Nem háborút, konfliktust. De hát nyilván fegyverekkel használnak. Jó? Tehát úgy mérgesedik el a dolog, hogy elkezdik az ukránok támadni az orosz területeket, és az oroszok az ukrán területekre visszavágnak.
Tehát így mérgesedik a háború, így egyre több az anyagi kár, és egyre nagyobb az emberveszteség. De emiatt, mert az ukránok elkezdték támadni az orosz területeket. És ezért cserébe nyilván az orosz viszonozza az ukrán területekre ugyanazt. Na, de gondoljátok végig, azóta, tehát mi közünk nekünk az ukránokhoz? Gondold végig, volt mellettünk háború, de nem csináltuk ugyanezt. Most nem Magyarországra gondoljatok, hanem az Unióra. Érted? Itt volt mellettünk a balkáni háború, jugoszláv háború, emlékeztek? Így van. Közelebb a határhoz, sokkal közelebb. Ez baromi messze van. A nyugatiaknak meg még messzebb, érted? És nem volt ilyen. Anyagilag nem éreztük meg, hogy Jugoszláviában háború folyik. Mi magyarok. Az EU anyagilag nem érezte meg, hogy Jugoszláviában háború folyik. Világos ez? Nem éreztük meg. Most a lakosság terhére, az EU-s lakosság terhére támogatni kell az ukránokat. Érted? Mit tudom én, a gazdák nem kapnak azért pénzt, mert nem jut, mert Ukrajnát támogatni kell. Hát röhely! Érted? Nem veszünk olcsón energiát, mert az ukránokat támogatni kell. Érted? Hát ez ilyen gyagyák gyülekezete az Európai Unióban, érted? Hát mi az, ha idegeneket támogatunk, a lakosságunktól meg elvonunk. Ez mi, ha nem elnyomás? Háborút támogatunk, érted? Nehogy azt mondjuk, hogy nem támogatjuk, mi EU-sok támogatjuk, most nem mind magyarokról beszélünk, de mi az EU tagjai vagyunk. Támogatunk egy háborút saját lakosságunk terhére. Hát ha a vezetők részéről ez nem elnyomás, akkor mi? Mit érdekeli egy lakosságot az, hogy mi van a szomszédokban, érted? Ugyanaz a példa. Ha te otthon rendre vagy, mit érdekel, hogy a szomszéd mit csinál? Érted? Ugyanaz. Hát szomszédország, vagy a szomszéd lakás, tök mindegy. Még akkor is mi között hozzá, ha ütik, verik egymást. Érted? Az a lényeg, hogy téged ne üssenek, verjenek, nem? Meg a te családodat. Ütik, verik, nem a mi dolgunk, hanem az övéké. Érted? Meg a rendőrségé. Nem? Ennyi. De ez a miénk nagy empátia, hát ebben belerokkan a Európa, szó szerint. Érted? Ebben a miénk nagy empátiába. Ráadásul első pillanatban megmondták a szakemberek, hogy ez egy vesztett csata az ukránok részéről. Első pillanattól. Érted? Első pillanattól minden szakember megmondta, hogy nem fognak tudni nyerni, akármennyi támogatást kapnak, akkor sem. Miért? Mert nem fogják győzni emberélet, igen, ezt akartam mondani, emberéletben. Mert nem fogják győzni emberéletben. Logikus, elfogynak, így van. Mert ember életben nem fogják győzni. Tehát ugye miért győztek az oroszok a németekkel szemben a második világháborúban, beleértve az amerikaikat is? Nagyon egyszerű. Mert sokkal többen voltak. Érted? Az oroszok meg az amerikaiak. Így van. Hát a Napóleont is azért verték meg, mert akkor is az oroszok többen voltak, mint a franciák. Jó, de azt mondják, hogy technológia is van már nem csak emberek vannak. Hát jó, de az oroszoknál sokkal fejlettebb a technológia, mint az ukránoknál. És támogatásként mit kapnak?
Hát gyakorlatilag leselejtezett technikát. Nyugatról, érted? Leselejtezett technikát. Amit már nyugaton nem használtak, hanem csak a raktárokba állt, nem tudtak vele mit kezdeni. Avval támogatták. Hát azzal nem lehet háborút nyerni, fejlett technikával szemben. Tehát ez egyértelműen mindenki, aki kicsit is konyhított rá, ezt, vagy hozzá tudta azt, hogy ez az ukránok részéről egy vesztes háború. Nem háború, hanem vesztes csaták. Csaták, érted? Jó, hosszan elhúzódó csaták, mert nem háború. De a háború az háború volt, mikor fogták és lerohanják. Érted? Na, az háború. Nem volt lerohanás. Ezt miért mondom? Csak azért, hogy átlássátok, hogy van egy olyan vezetés itt Európában, de nem csak itt, világszerte. Megnézed, a COVID hány országban kötelezték az embereket oltásra, kötelezték maszkhasználatra, kötelezték erre, arra, kijárási tilalom, meg stb. Hány országban? Hát a Föld egy jó része, érted? Nem minden ország. A Föld egy jó részén csinálták ezt. Mit tudom én, van mennyi ország? 200 pár ország. Nem néztem meg, de az országok nagy része csinálta. Hát az azt jelenti, hogy az országok nagy részében elnyomó emberek ülnek az ország élén. Érted? Érted? Na most, milyen világ? Tehát ők tőlük várjátok azt, hogy jobb világunk legyen. Akkor te nem tudom, hol élsz. Az elnyomóktól várod, hogy jó világunk legyen, akkor te neked valami baj van itt belül. Nem tudok más mondani. Érted? Tehát a jó emberek tudnak jót csinálni. Mondok példát, jó? Ott van a fehér orosz elnök. Szidják őt, mint a bokrot. Ő nem csinált semmit a COVID idején. Érted? A Lukasenka, vagy hogy hívják. Semmit nem csinált. Nem csinált semmilyen korlátozást. Ha hordott valaki maszkot, hordott. Nem hordott, nem hordott. Nem csinált kijárási korlátozást. Semmit nem csinált. És ő az elnyomó. Ő a nagy diktátor. Érted? Csak, mert ugyanúgy ő nincs messze. De ugyanez volt például Észak-Koreában. Az észak-koreaiak sem csináltak ilyeneket. Érted? Ott se volt se kötelező maszkhasználat, se kötelező ilyen. Hát gondold végig, hát volt egy időszak, hogy nem mehettél csak bizonyos időben vásárolni. Röhely, komolyan. Mi a nem elnyomás? Hol van ez a demokráciához képest? Jó? Tehát, hogy átlássátok, hogy nem lehet várni a hatalomtól, hogy nektek jobb legyen. Nem számíthat senkire, csak magadra vagy egy olyan közösségre, amely pozitív. Érted? Nincs más választás. Tehát pozitív közösség. Mi egy pozitív közösség? Amely az emberekért van. Nem az állatokért, nem a növényekért, hanem az emberekért van. Érted? Mert az emberek ültethetnek növényeket, vagy pusztíthatnak növényeket. Az emberek szaporíthatnak állatokat, vagy ölhetnek meg. Érted? Tehát minden az emberektől függ ezen a bolygón. Már nem 5000-en vagyunk ezen a bolygón, hanem vagy 8000-en, hanem 8 milliárdan. Érted? Mert 8000 ember olyan nagyon nem befolyásolná a bolygó életét, de 8 milliárd az igen-igen befolyásolja. Érted? Tehát itt minden az emberekről szól. És gyakorlatilag, ha mi jók vagyunk, mint emberek, akkor ez egy jó bolygó lesz. Ha mi rosszak vagyunk emberek, akkor ez egy rossz bolygó lesz.
Tehát az a legnagyobb probléma, nem az, hogy vannak háborúk, de ahogy is, nem az, hogy volt Covid. Tudod, mi a legnagyobb probléma? Hogy a jó emberek nem csinálnak semmit. Érted? Annyi csinálnak, hogy hát túléljek. Ez a cselekvés. Mint az állatok. Az állatok csinálják azt. Addig cselekszik, hogy túléljen, és semmi többet. Mert ahhoz, hogy az ember túléljen, ahhoz nem kell ész. Tudod, mi kell hozzá? Ösztön. Nem véletlenül mondja, túlélési ösztön. Oké? Kell hozzá egy túlélési ösztön, és az illető túlél. Mint az állatok tisztára. Mi nem állatok vagyunk, könyörgöm, hanem emberek. Mi sokkal többek vagyunk az állatok, nem bár aki azt gondolja, hogy hát azonos szinten vagyunk, úgy azonos szinten van. Jó? Jól gondolja magáról. Csak mi megkikérjük magunknak, hogy oda soroljanak minket. Jó? Hát az ember sokkal többre képes, miért? Mert mi emberek tudunk gondolkodni. Láttál te már gondolkodó állatot? Nincs, tiszta ösztönből működik az összes. Annyi, hogy idomítható. Beidomítod, és akkor azt csinálja, amit szeretnél. Ennyi. Az embereket is lehet idomítani. De nem a tudatukon keresztül, hoppá, hanem az ösztönükön keresztül. Tehát az emberek az ösztönükön keresztül idomíthatóak. Csinálják is az emberekkel. Hát ezt látni, hogy csinálják. Jó? Látni, mit tudom, jön a hétvége, be vannak idomítva, főleg nyáron, tudod, és akkor menni kell a hétvégén valahova üdülni. Hát be vannak rá már idomítva az emberek. Elérték, hogy be, hogy ez megtörténjen. Érted? És akkor elmennek üdülni. No szóval, mit lehet tenni az emberekért? Nézzük. Jó, tehát ugye az oké, hogy az emberek elég ilyen elbutult állapotban vannak, nyilván tisztelt a kivételeknek. Honnan tudna, hogy ki a kivétel? Hát aki tesz valamit azért, ők a kivételek, akik tesznek valamit azért, hogy az életük irányítását a saját kezükbe vegyék. Érted? Tehát a saját életük irányítását a saját kezükbe vegyék. Hát, vagy minimum gondolkodik rajta, hogy hogy teheti ezt meg. Érted? Mert akkor már gondolkodik. Tehát az nem gondolkodás, hogy csörög az óra, elkészülsz, beballagsz a munkahelyre, vagy már oda se kell, mert ugye már esetleg home office-ban dolgozol, és akkor odaülsz a számítógép elé, érted? De nem sok ész kell. Jó? Megmondják, hogy mit csinálj, ellenőrzik, hogy mit csinálj, hogy jól csinálod-e a dolgokat. Nem sok ész kell hozzá. De ez gyakorlatilag egy beidomított tevékenység. Tudod, honnan látom ezt? Mi nekünk van egy olyan fajta tevékenységünk, tevékenység, jó? Itt van ez a 10 életterület. Tehát ennek az, hogy jól tudjon bárkinél működni, arra adunk tudást. De ez nehogy azt hidd, hogy bármelyik területet el lehet sajátítani pár nap, vagy pár hét, vagy pár hónap alatt. Nagy tévedésben élsz. Bármelyik terület ezen közül komoly tudást és gyakorlatot igényel. Jó, nyilván van amelyik terület. Nagyobb tudást, nagyobb gyakorlatot igényel, van amelyik kicsit kevesebbet, de minden terület komoly tudást igényel, hogy az ember boldoguljon. És akkor úgy működik, hogy amennyi tudása van az embernek ezen a területen, úgy boldogul könnyebben. Jó? Mondok példát, jó? Ez most nagyon durva lesz, amit mondok, de a következő a tapasztalatom. Pont erről beszélgettünk, mielőtt kezdtük, úgyhogy akik már
ezt hallották, ezt a beszélgetést, akkor tudják, miről lesz szó. Hogy éppen beszélgettük a feleségemmel, hogy akik, hogy ez a kettes pont, pár kapcsolat, akik ugye itt tanulnak, azok egy közösségben is vannak, és amikor sokan vagyunk egyik rendezvényen, havonta egy ilyen rendezvényen van, ahol több százan vagyunk, akkor föl vannak állítva a párkeresők. Először az egyik nem, utána a másik nem, de úgy, hogy az egyik nem, ha föl lett állítva, akkor ugye állva marad, és fölállnak a másik neműek, és utána megnézhetik egymást, sőt meg is van kérdezve, hogy milyen településről jöttek, hogy tiszta és világos legyen, hogy nem a világ végéről keressen az ember párt. És ha valakik szimpatikusak egymásnak, akkor utána a rendezvényünk végén, ez nem párkapcsolati rendezvény, most ne érts félre. Jó? Ez képzés, csak szünet előtt van egy ilyen, az első szünet előtt. És akkor akik szimpatikusak egymásnak, akkor ismerkedhetnek. Jó? És éppen mondtam, hogy milyen érdekes, hogy mindig, mindenhol, minden, tehát a PPH-ban, ugye láttátok ott az elején, elnézést, Problem Prevention Holding azt jelenti, hogy az a szervezetünk összefoglaló neve, tehát probléma megelőző holding, és bárhol megnézzük, mondjuk itt a heti találkozón megkérdezném, hogy kinek nincs párja, a nők teszik föl többen a kezüket. Bárhol a nagy rendezvényünkön is, ha vagyunk, ott is a nők teszik föl többen a kezüket. De amikor föl kell állni, érdekes, mindig a férfiak állnak föl. Érted? És a nők jóval kevesebben. Tehát sokkal több az egyedülálló nő, mint a férfi, de mégis a férfiak valahogy bátrabbak. Vagy én azt mondtam, hogy a hölgyek nem keresnek párt. És a férfiak jobban keresnek. Mondhatnám azt, hogy bátrabban keresnek párt. De nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy éppen beszéltük azt a lejemmel, hogy főleg a fiatal generációban körülnézünk, és akkor azt látjuk, hogy mindenütt, akik nem PPH-sok, ott kemény párkapcsolati gondok vannak. Tehát nem csak párkapcsolati gondok, hanem mondjuk az összes probléma szinte, az összes terület. Érted? És ha mondjuk valaki akar párt keresni, mondjuk PPH-sként, akkor, hogyha nem innen keres párt, akkor gyakorlatilag nem fog találni olyan párt, akivel jól fogja magát érezni egész életében. Mert ahhoz, hogy két ember jól érezze magát egymással egész életében, ahhoz fejlődni kell. Vagy meg kell rekedni mind a kettőnek ugyanazon a szinten, de csak egy baj van, hogy a világ változik. Érted? Tehát ha az ember megreked ugyanazon a szinten, és a világ változik, akkor egyre szarabbul fogják magukat érezni. Érted? És a problémák miatt megromlik a kapcsolatuk. Mert ez úgy működik, hogy egy párnak minél több problémája van, nem egymással, hanem az élet egyéb területén, akkor egyre többet fognak hát egymással is generálni problémát. Jó, tehát az ember úgy működik, hogy a világ változik, idézőjelben fejlődik, mert most, hogy ez a fejlődés negatív vagy pozitív, ez most részletkérdés, akkor is változás, hiszen megnézzük, mit tudom én, nem afelé megyünk vissza, hogy megyünk a barlangba lakni, és mit tudom én, majd bőrökkel fogunk bőröket veszünk magunkra, érted, és kőbaltával fogunk majd étkezni, meg stb., meg különböző dolgokat csinálni, tehát nem e felé haladunk, hanem azért ez egy idézőjelben fejlődés, érted? És ha az ember nem fejlődik, ahogy a világ változik, fejlődik,
Ha mondjuk egy pár nem fejlődik, akkor azt fogja tapasztalni, hogy egyre több és több gondja van. Na most ahhoz, hogy az ember megoldja a gondjait, ahhoz ésszel kell rendelkezni, érted? Eszesnek kell lenni. Minél eszesebb egy ember, annál jobban tud egy helyzethez alkalmazkodni, annál könnyebben megoldja azt a helyzetet. Mondok példát, ugye én kicsit visszamegyek ide, olvasgassatok közben egy kicsit majd, jó, tehát magamról egy-két gondolat ott van fönn, elég régóta foglalkozok emberekkel, nagyon sok emberrel foglalkoztam személyesen életemben, akkor amíg tovább nézem ezt a kérdést, akkor azt is tudom mondani, hogy nagyon régóta, ott le van írva mióta, nagyon régóta van saját szervezésű csapatom, több százezer emberrel megvittünk el valami életjobbító lehetőséget, azóta 91 óta van gyakorlatilag, először közösségben voltam, utána 94-től saját közösséget hoztam létre, azóta van saját közösségem. Tehát gyakorlatilag az átlagnál egy kicsit többet foglalkoztam emberekkel. Kicsit mondhatjuk azt, hogy sokkal, de sokkal többet. És ezt most miért mondom? Azért mondom, mert hogy tiszta és világos legyen, hogy olyan tapasztalataim vannak, ami gyakorlatilag páratlan. És ugye olyan tudást adunk át az embereknek, amivel tudnak boldogulni az életükben. És ugye ott tartottam, hogy egy olyan érdekes helyzet van, hogyha valaki nem fejlődik, a világ fejlődik, azt nem lehet megoldani tudás nélkül. Érted? Tehát ezért van az, hogy sok ember, ugye megnézed a sok embert az ismeretségi körödbe, és azt látod, hogy boldogtalanabbak, mint régen. Miért boldogtalanabbak? Nagyon egyszerű a válasz, mert több a problémájuk. Miért több a problémájuk? Mert a világ változott, és ők nem fejlődtek. Na most, tehát itt van, ugye megmutattam, hogy mióta foglalkozok emberekkel, gondold végig, én nekem egy olyan működésem volt, hogy bármilyen probléma lehetett, az nekem nem probléma volt, hanem feladat. Sőt, kihívás. És feladatként kezeltem, és megoldottam. Nekem az életemben nem volt olyan problémám, amit ne tudtam volna megoldani. És nem majd megoldottam, hanem jött egy probléma, és nekiálltam, és megoldottam. Érted? De tudod miért? Mert van hozzá tudásom. Ezáltal 14 óta már nem vezetőknek tanítom a tudást, hanem bárkinek, aki jön és tudást akar. És képzeljétek el, 14 óta nem tudnak olyan kérdést föltenni ezen a területen, probléma tekintetében, amire ne tudnék válaszolni. Érted? Bárkinek bármilyen problémái vannak ezeken a területeken, tudok megoldást adni. Érted? Tehát az embernek van tudása, akkor bármilyen helyzetben képes arra, hogy megoldást hozzon létre. Érted? Tehát nekünk itt volt a Covid, mi ugyanúgy éltük az életünket. Miért? Mert meg tudtuk oldani azt a helyzetet is. Érted? Nekünk semmi változás nem volt az életünkben attól, hogy Covid volt. Sőt, képzeljétek el, Covid alatt egy év alatt annyit fejlődött a szervezetünk, mint előtte 9 éven keresztül. Érted? Amifelé megy a világ, az, hogy nektek egyre rosszabb lesz, az nekünk baromi jó. Mert az embereknek nem lesz más választásuk, vagy a temető, vagy a fejlődés. Nem vicc, ez komoly. Tehát már sok, azért tudod miért nő a halálozás? Mert az emberek nem tudnak mit kezdeni a problémáikkal. Azért nő. És az ember úgy működik, hogyha nincs megoldása és nincs célja, akkor irány a temető. Érted? Nem egyik napról a másikra jellemzően. De azért gondoljátok végig, hányszor előfordult már, hogy láttál olyan halálesetet, hogy valaki egyik pillanatra a másikra meghalt. Jó? Tehát egy olyan ember, akinek van megoldása, meg van célja, az él tovább, érted? Nyilván addig,
ameddig meg nem unja a testét. Szó szerint. Tehát egy magas tudatossági ember az képes arra, hogy egészségesen élje az életét, problémamentesen élje az életét, és akkor lépjen ki a testéből, amikor megunta a testét. Érted? Jó, maradjunk ennyibe. Ez számodra hihetetlen, mert te nem így működsz, meg nem így tanultad, pedig ez így működik. Jó, és egy kicsit utána néznél, akkor ez így működik. Jó? Tehát a magas tudatosságú emberek, azok fogták és elbúcsúztak a testüktől. Érted? Mert megunták a testüket. Jó? Mert nyilván mondjuk egy 50 éves test nem úgy működik mondjuk, mint egy 100 éves. Világos? Jó, de egy 25 éves sem úgy működik, mint mondjuk egy 50 éves. Jó, de egyébként a 25 és 50 között nem sok különbség van működésben. Én nem tapasztaltam igazából különbségeket. Jó, tehát, de mondjuk 100 éves és 50 éves közt van. Jó, szóval, gondold végig, mi lesz veled? Itt ez a kérdés. Mi lesz a te jövőddel? Tehát egy olyan világba megyünk, ahol tönkre tesznek téged anyagilag. Én úgy sejtem, hogy középkategóriába tartozol, tehát mit jelent az, hogy a, hogy hívják, ugye, nem a szegények közé, nem a gazdagok közé, hanem mi a közép? Társadalom, mi a közepe? Hogy hívják? Nem középkategória. Középosztály, na osztály, nem kategória, osztály. Középosztályba tartozol, érted? A középosztályban is van háromféle. Ugye van a felső középosztály, van a közép-középosztály, meg az alsó középosztály. Az alsó középosztály már lecsúszott. Az már lecsúszott. Most következik a közép-középosztály, jó? Az a nagy rész a közép-középosztály egyébként. Az a nagyon nagy része a középosztálynak. Most azt teszik tönkre. Nehogy azt hitt, hogy tehát nem, én tudom, hogy mi van a háttérben, de nem azt mondom, hogy feltétlenül szándékosságot kell feltételezni. Jó? Nincs más megoldásuk, mint hogy tönkre tegyék a középosztályt. Jó? És utána következik majd a felső középosztály tönkretétele. Tényleg. Jó, és mi lesz veled? Mi lesz a gyerekeiddel? Ez a kérdés. Nem kell elhinni, csak tudod mi a baj? Az a baj, hogy 90-es évek óta, 94 óta jósolok jövő, nem, 95 óta jósolok a jövővel kapcsolatos dolgokat, és az mind bejött. Ha nem hiszed, nézd meg, van egy 2004-es írásom fönn a weboldalon, olvasd el. És most itt vagyunk abban a jövőben, amit akkor jósoltam. Oké? De nem vagyok jós, hanem egyszerűen megsúgják nekem, hogy mi lesz a jövőben. Kik? Fentiek. Jó? Tehát van egy fenti kapcsolatom. Oké? Fentiek kértek meg arra a munkára, amit csinálunk, hogy képezzük az embereket, vigyük be minél többet, akit be lehet, a szeretet korba, az aranykorba. Mert az emberiségnek két útja van, vagy a szeretetkor, vagy a pusztulás. És ez igaz az emberekre is. Tehát igaz az emberiségre, hogy vagy szeretetkor, vagy pusztulás, de igaz az emberekre is, hogy vagy elindul a szeretetkor felé, vagy meghal. Tehát gondoljátok végig, mindenki, aki leszületett ide, az mindenki isteni segítséggel született le. Lélekről van szó, nem emberről. Tehát nem a testről. Jó? Tehát a lelked isteni segítséggel jött le a földre. Jó? Tehát ami azt jelenti, nem egy isteni segítséggel, hanem a te istened segítségével jött le a földre. Ami azt jelenti, hogy a fentiek az az életünk urai. Ha ők azt akarják, hogy ne éljünk tovább, akkor nem élünk tovább. Érted? Akkor fogják, és mit tudom én, elpatintanak egy eret a fejedbe, vagy megállítják a szívedet, és kész egy olyan helyzetben, amikor nincs ott senki, és hogy elindítsa a szívedet, és kész, és meghaltál. Érted?
Ezt meg tudják csinálni. Nyilván nem ők csinálják, hanem itt vannak olyan szellemlények, amit úgy hívnak, hogy angyalok, és akkor ezt megcsinálják, nem gond ez számukra. Érted? Tehát neked van angyalod. És akkor értelmetlen az életed tovább, és fogják, megállítják az életet. Tehát ugyanúgy, ahogy tőlük függött az, hogy megszülettél, ugyanúgy tőlük függsz, hogy mikor halsz meg. Persze az ember lehet öngyilkos, meg lehet önpusztító. Na az az öngyilkosság egyik fokozata, hogyha valaki önpusztító életet mond, de csak hogy tiszta és világos legyen. Érted? De ez egy más kérdés, az önpusztító életmód. És ez nem ijeszgetés, ez nem fenyegetés. Nézd meg, hova tart a világ, és rájössz magadtól arra, hogy ez a világ a vesztébe szalad. Az egész emberiség a vesztébe szalad jelenleg. Egy kiút van, a tudatosság, nincs más kiút. Mindig az emberiségnek egy kiútja volt, a tudatosság. Nincs más. Tehát ugyanúgy, mint egy embernek a tudatosság kiút, ugyanúgy az emberiségnek is a tudatosság a kiút. Érted? Tehát gondold végig, itt vannak ezek a területek, tudsz működni azon a területen, akkor azon a területen boldogulsz, nem tudsz működni azon a területen, mert nincs tudásod, akkor azon a területen nem boldogulsz. Ez így működik. Nem csoda. Ez egy természetes dolog. Bármilyen területen. Ez olyan, mint egy szakmába. Ha kitanultad, tudsz működni. Ha nem tanultad azt a szakmát, nehezen boldogulsz azon a területen. Ennyi. Bármilyen szakmáról legyen szó. És ugyanúgy, az élet is úgy működik az élet területei, mint egy szakma. Ha van tudásod, boldogulsz, nincs tudásod, nem boldogulsz. De azért érdemes tudni azt, hogy ugye várod, hogy a hatalma lévő emberek majd megoldják a világot, jó? Akiknek a nagy része az elnyomó. Egyébként a bolygó 20%-a elnyomó. Az emberiség 20%-a elnyomó. Minden ötödik ember, na erre várják magukat. Minden ötödik ember elnyomó. Csak nem egyforma mértékben. Van akik. Nagyobb mértékű elnyomók, a nagyon veszélyes elnyomók, az az emberiség 4%-a. 4%-a. Pont ellentéte, hogy akik meg tudják menteni ezt a bolygót, az az emberiség 4%-a, de nem az elnyomók, tehát az elnyomók, hanem a szociális emberek. Hogy is mondjam, a nagyon szociális emberek. Az az emberiség 4%-a, érted? A szociális emberek a 80%, és a nagyon szociális emberek, azok az emberiség 4%-a. Tehát hasonlóak a számok, ha megnézed, azonosak. És ez a 4%, az akárhogy nézzük, 360 millió ember. 320, bocsánat. 320 millió ember tudná megmenteni az emberiséget. Nyilván nem az elnyomókat. Mert a szeretett korban nem lesznek elnyomók. Jó? Hanem kit? Hát a szociális embereket. Az emberiség 80%-át, az 6,4 milliárd ember. Meg kellene menteni. És ha megnézed, 320 millió emberre csak 25 ember jut fejenként. 25 embert kellene csak megmenteni fejenként. Nem túl sok. És a megmentés az a tudás, érted? Tehát hogy tudna megmentődni az emberiség, ha képesek szeretetben, békében együttműködni? És a szeretet korban tudod, mit fogunk tanulni? A feltétel nélküli együttműködést. Érted? Mert most érdekből működsz együtt az emberekkel. Bizonyám. Ha egyáltalán együttműködsz. És ezt az érdeket kellene levetkőzni majd a jövőben. Hogy képes legyél feltétel nélkül együttműködni másokkal. De mondom, nem lesznek elnyomók. Odafönt nincsenek elnyomók. Ide lent sem lesz az aranykorban, a szeretetkorban. Jó, de ahhoz, hogy az ember a szeretet korban fog tudni tanulni, mert ahhoz, hogy bejusson oda, ahhoz már el kell kezdeni a
tanulást, érted? Tehát az, hogy megnézzük, jó? Az, hogy itt vagy, az nem véletlen. Túlmentem? Lehet, hogy túlmentem. Nem véletlen. Igen, ez az. Tehát nem véletlen. Tehát minden akkor történik ezen a bolygón, amikor a te életedben, amikor, aminek történnie kell. Érted? Minden. És hogy most engem hallasz, nem véletlen. Tehát nem később történik, vagy előbb. És ez a 320 millió ember, ez fényt küldött. Azért vannak itt, hogy kisegítsék a többieket abból a slamasztikából, amiben benne vannak. Oké? Miben vannak az emberek? Tehát úgy működik, hogy tiszta és világos legyen, hogy vállaltad fénylényként, angyalként vagy istenként, de az angyal az az isteni létforma legalsó szintje, tehát a sima angyal. Jó, de hát istenként vállaltad, hogy lejössz tanulni. Érted? Megtanulni azt, hogy mi a különbség a jó és a rossz között. Mindenki ezért van itt. Jó? Tehát senki nem lett ide deportálva a 13. századtól. Jó? 13. századig voltak, tehát most is vannak olyanok, akik azóta a 13. század előttig reinkarnációs folyamatban voltak, és azóta is vannak, és azóta se kerültek ki belőle. Érted? Tehát ami azt jelenti, hogy megszületnek, meghalnak, létközi állapotba kerülnek, akkor kivárják, hogy megtalálják azt a családot, ahol beleszülettek az előző élet alapján, ahol majd ugyanazokat a hibákat bele fogják nevelni, amit az előző életben elrontott, és amit neki meg kell tanulni a saját hibáiból. Ez szépen kidolgozott folyamat. Jó, és ugye gondold végig, azért a 13. században még nem 8 milliárd ember volt. Itt a bolygón mennyi lehetett? 100 millió. Érted? És azok nem tudtak ebből a formából kikerülni. És a 13. századtól egy nagy változás lett, és onnantól kezdve elkezdtek lejönni azok, akik vállalták, hogy megtanulják a jó és a közt, a jó és a rossz közti határozott különbséget. Ami annyit jelent, hogy a jó és a rossznak különböző fokozatai vannak, természetesen, és az ember tudja a rossz és a jó között a különbséget. De nem az ember, hanem a lélek. A léleknek kell megtanulni. Az ember az egy eszköz csak a léleknek. Semmi több. És mi történik? Ugye ez úgy működik, hogy az ember fogja, és tapasztalatot nyer a rosszról elsősorban. Miért? Mert odafönn nincs rossz. Tehát lejöttünk egy olyan világból, ahol nincs rossz, csak jó. Hála Istennek, hogy ilyen világból jöttünk le, mert jöhettünk volna olyan társadalmi formából, fenti társadalmi formából is, ami létezik, ahol a rosszak vannak. Jó? Például, mit tudom én, olyanok, mint Lucifer volt, jó? Vagy olyanok, mint mondjuk Jehova volt. Jó? Mert nem volt olyan nagyon rossz, de nem is volt jó. Stb. Stb. Jó? És, de mi nem egy ilyen világból jöttünk, egy olyan világból, hogy nem volt rossz. És a rosszat csak itt tudjuk megélni, önként. Azért, hogy a lelkünknek legyen olyan tudás, amikor visszakerülünk, mert minden tudás, minden élet utáni, tehát az életben szerzett tudást, ugye azt visszakapjuk, egyszerre minden el van mentve, elme ott van benne az el van elmentve, ott van benne az elme szó. Jó? Tehát el van mentve, minden az előző
fenti létednek a tudása is el van mentve, meg az itteni itt képzeld, a Földön ilyenek be vannak elmentve. Csak hogy tisztes világos legyen. Jó? Kristályban. Nem a Földön, a Földben van elmentve. Mindegy, ez létre részletkérdés. Szóval, lényeg az, hogy elmentik, és ugye mikor mentik el, mielőtt újra születsz, akkor van elmentve. Ezért ugye a lélek úgy működik, hogyha a tudást kiveszik belőle, akkor marad a szeretet, a tiszta, őszinte szeretet. Lejöttél, megéled azt, amit meg kell élned, és akkor megint a következő életben, ha nem teljesítetted a küldetésedet, nézzük meg ezt a küldetéskérdést, jó, majd ide visszatérünk. Csak hogy itt van a küldetés. Jó? Ha nem teljesíted a küldetésedet, akkor megint leszületsz a következő életben. És addig, míg nem teljesíted a küldetésedet, addig, tehát nem teljesíted be a küldetésedet, addig mindig újra születsz. És ezért lettünk ennyien, mert már ennyien nem teljesítették a küldetésüket. Hát mert ugye miért nem teljesítették? Tehát van egy akadályozó tényező, ezek a rossz lelkek. Tehát a rossz lelkek, nem az emberi rossz lelkek. A rossz szellemlények sajnos vannak a Föld mélyén. Kevesen vannak, ugye az emberiséghez képest, de ők úgy tudnak szaporodni, ha innen rabolnak, idézőjelben rablást, lelkeket. Tehát magyarul, ha sikerül lelkeket megvenniük, és akik elkötelezik magukat a rossz mellett, azok mehetnek oda le. Érted? Távozni nagyon nem tudnak, mert körülöttünk jók vannak, úgyhogy nem egy könnyű dolog ez részükről, de akkor tudnának távozni, hogyha az összes távozna. De erről nincs szó. Na mindegy, nem is ez a lényeg, tehát ők azáltal akarják megszerezni a bolygót, a naprendszert és a galaxisunkat, hogy innen a Föld mélyéről kiindulva, hogy minél több lelket megszerezni, csak a lélek az egy olyan dolog, hogy az ember választhat azelőtt, mielőtt meghal, hogy mégis a jó útra tér, és választhat azután, mikor meghalt, hogy mégis a jó útra tér. Érted? De ha valaki annyira elkötelezte magát, akkor mehet le egy rossz világba, ahol nincs jó, akiknek a jót kellene tanulni. Ja? Nekünk a rosszat kell tanulni, azért, hogy még egyszer ne csináljunk olyat, mint ami volt a jó történetben, hogy ugye lelkek fellázadnak a teremtővel szembe. Jó? Ez volt ilyen, ugye Lucifer vezetésével lázadtak föl. Jó? És ez mondhatod, hát mítosz az egész. Jó, higgy, amit akarsz nekem, mert aztán tök mindegy, hogy te mit hiszel. Én meg tudom, hogy mi hogy van, jó? Tehát odáig vissza megkaptam az információkat, hogy mi hogy volt, mi volt, hogy teremtődött egyáltalán a világegyetemben olyan, hogy lélek hogy teremtődött, és odáig, hogy jött létre az anyag, érted? Na most akkor velem nem tudsz ebben a kérdésben vitatkozni, bárkivel tudsz, de velem nem tudsz ebben a kérdésben vitatkozni, jó? Mert én tudom, hogy van, és kész. Jó, tehát ennyi a lényeg. Szóval itt vagyunk mi emberek, és lényeg az, hogy be kellene teljesíteni a küldetésünket, hogy visszakerüljünk oda, ahonnan jöttünk. Mert ez azt jelenti, hogyha egy élet során nem teljesíted be, akkor nem tudsz visszakerülni, érted? Nem tudsz visszakerülni, akkor inkarnálodsz, és addig még nem tanulod meg, hogy határozott különbséget tegyél a jó és a rossz között. Tehát nem lehet úgy, ezért jöttél le. Nem lehet úgy visszakerülni, hogy nem tudsz határozott különbséget tenni a jó és a rossz között. Érted? Nem tudsz visszakerülni, mert ezért jöttél le. Hát de mit tudom én, most gondold végig, akik itt vannak mondjuk 1000 óta, csak most mondtam valamit, és inkarnációs körforgásban benne vannak. Hát ez most eltelt azóta 1000 év. Most ahhoz, hogy mit tudom én, van egy 1 milliárd éves lelke annak, aki itt van 1000 éve, mi ahhoz képest az 1000 év? Érted? Semmi. Jó? Tehát
másfél millió éve nincs lélekteremtés a világegyetemben. De jellemzően nem olyanok jöttek le, akik másfél millió évesek, hanem sokkal idősebbek. Miért? Hát mert egy másfél millió éves lélekben még ott van a szeretet teljes mértékben és teljes meggyőződésben. Érted? És ugye a hatásokra, hát gondold végig, hát hogy Lucifer oda jutott, hogy szembeforduljon a saját teremtőjével. Érted? Egyébként a teremtés úgy történt, hogy a teremtő azt kiválasztotta a saját magából az egyes lelkeket. A te lelked, meg az én lelke, mindenkinek a lelke, az közvetlenül a teremtőből lett. Érted? És amikor leszülettünk, akkor borsó nagyságú volt a lelkünk a fejünkben. Oké? Okay? Nem máshol, a fejünkben. Jó? De ez úgy működik, hogy a lélek annál nagyobb bennünk, minél több a tudásunk. Nem véletlenül mondják azt, hogy nagy lelkű. Érted? Mert már nem akkora lelke van, a nyelvünkben benne van minden. Nem akkora lelke van, mint amivel született. A tudatlanság az azt jelenti, hogy nem növekszik a lélek. És megmarad ugyanolyan kicsiben. Tehát ugye én meggyőződtem arról, hogy lehet úgy tanulni, hogy a lelkedre tanulsz, tehát a lelkedbe megy a tudás. És bármekkora tudást képes vagy befogadni, érted? Az agy az nem képes a óriási tudás befogadására. Az nem képes rá. Mert az ugye, az mint anyag, az korlátozott. Na szóval, lényeg az, hogy térjünk ide-vissza. Jó, és azt mondja, hogy itt van, itt tartottunk. Tehát, hogyha téged érdekeltek az emberek, az önmagad jobb átétele, vagy az, hogy segíteni másokon, hogy jobbak legyenek. Most, hogy milyen területen lesznek jobbak, abból a 10-ből az most részletkérdés. Akkor te nem akárki vagy, hanem egy fényküldött. Jó? Na nézzük meg, mit jelent az, hogy fényküldött. Jó? Tehát olyan emberek, akik születésük előtt önként vállalták, hogy segítenek a bolygó lakóinak kigyógyulni a félelemből és annak következményeiből. Minden fényküldött egy isteni szent feladattal érkezett. Minden fényküldöttnek a célja a földi emberek gyógyítása és tanítása. A gyógyítás az fizikai vagy lelki? Mind a kettő. Jó? Tehát ez is, az is. Tehát van, aki csak ugye testi gyógyításokat csinál, van, aki lelki gyógyításokat is csinál, van, aki mind a kettőt. Jó? A fényküldöttek ugye az hajlamosak arra, hogy egymásra találjanak. Miért? Hát hogyha ugye már elindultál egy fejlődési szakaszon, akkor azt veszed észre, hogy nem szívesen kommunikálsz csak úgy bárkivel. Tehát olyan emberekkel, akik be vannak teljesen zárva az anyagba, biztos, hogy észrevetted, hogy kicsit távol esik tőled már az a kommunikáció, amit ők folytatnak. Érted? És te szívesen vagy olyan társaságban, aki hasonló gondolkodással bír. De ez egyébként tök természetes, hogy mindenki szívesen kommunikál azokkal, akik hasonló gondolkodással bírnak. Tehát akik az anyagi világba zártak, azok szívesen kommunikálnak olyan emberekkel, akik szintén az anyagi világba zártak. Ez természetes, tehát nincs ebben semmi gond. Jó, és ugye ezáltal, hogy mivel sokkal kevesebben vannak azok, akik elindultak már a szellemi, illetve lelki fejlődésen, azok nyilván nehezebben találnak olyan partnereket, akikkel jó érzik magukat a kommunikációban. De hát ez se jelent gondot, mert mi egy ilyen társaság vagyunk. És egyre inkább ugye csoportot alkotnak, hogy egy ügyért cselekedjenek. Tehát mi lehet az az egy ügy? Hát az, hogy visszakerülni oda, honnan jöttünk. Tehát nem azért vagyunk itt a Földön, hogy amíg a világ, itt maradjunk.
Már lehet, hogy valakinek marha jól jön az, hogy itt lehet szexelni, mert odafönn nincs szex, érted? De egyébként ez sokkal jobb világ van odafönn. Jó? Tehát egyre inkább csoportot alkotnak, hogy egy ügyért cselekedjenek. Mindenki más és más egyéni részfeladat megvalósítására hivatott, így a csoporton belül mindenki megtalálja a saját maga helyét. Tehát gyakran azt gondolják rólunk, hogy hát ez egy szekta. Oké? Mi vallás és politika függetlenek vagyunk, és mondhatjuk azt, hogy mentesek. A politikával, vallással max azért foglalkozunk időnként, hogy tanuljunk azokból a dolgokból, és átlássuk a körülöttünk lévő világot. Oké? Tehát függetlenek is fogunk maradni, jó? Ebben biztos lehetsz. Tehát szó sincs szektársodásról. Ha egy fényküldő csoport munkájában valaki részt vesz, akkor azt kizárólag a saját akaratából teszi. Teljes kényszer nélkül. Tehát semmilyen kényszer nincs. És örömmel teszi. Jó? Tehát ez ilyen egyszerű. Nincs kényszer. Ezért szoktuk mondani, elkezdesz valakivel kommunikálni, ugye mert nálunk van egy olyan lehetőség, hogy az itt tanulók beszéljenek másoknak arról, hogy miért jó itt tanulni. És ha úgy látja, hogy semmi értelme, mondjuk egy pár perc után, akkor hagyja békén azt az illetőt. Érted? Nem akarunk mi senkit sem győzködni arra, hogy jöjjön ide tanulni. De hogy akarunk győzködni? Hát ha valaki győzködnie kell, akkor ez már nagy baj. Jó? Tehát arról, hogy valaki, arról egy embert, hogy győzködni kell, hogyha tanulsz és fejlődsz, jobb lesz az életed, az talán nem kéne győzködni, nem? Jó? Mert itt nyilván nem olyan dolgot tanítunk, amit az életünkben nem tudunk használni, mint például egy csomó olyan dolgot tanultunk a különböző iskoláinkban. Itt csak olyan dolgokat tanulunk, amit tudunk használni. Jó? És ugye szükségszerű a fényküldöttek egymásra találása és a közös munkálkodása a jövőért és a felemelkedésért. Tehát a jövőért. Tehát most gondold végig, mi egy korszakot alkotunk. Te nem vettél részt még korszakalkotásba. Én részt veszek egy korszakalkotásba azokkal, akik itt vannak. Érted? Egy új korszakot kell létrehozni, az pedig a szeretett kor, az aranykor. Egyébként a Föld történetében az van, hogy ugye az aranykor az a vaskor után van mindig, a vaskorban vagyunk, jó? De ez nem a fém használatra vonatkozik, hanem ez a legalacsonyabb tudatossági szint. Jó? Tehát a vaskor az a legalacsonyabb tudatossági szintet mutatja. Azelőtt volt az ezüstkor, egy magasabb tudatossági szint, jó? És azelőtt volt az aranykor, az egy még magasabb tudatossági szint volt. Jó? És ugye a vaskor után az aranykornak kellene lenni. Várjál, szoktam én mondani a bronzkor? Igen, bronzkor, bocsánat, igen. Mert az mintha kimaradt volna. Jó, tehát a vaskor előtt volt a bronzkor, azelőtt ezüstkor, azelőtt aranykor volt. Jó, és akkor így az azt jelenti, hogy az aranykorban lett egy tudatosság csökkenés, akkor lett utána az ezüstkor, majd utána lett tudatosság csökkenés, majd lett a bronzkor, majd megint lett tudatosság csökkenés, és lett a vaskor. Jó? De ez mondom, nem fém használatra vonatkozik, hanem a tudatosságukra vonatkozik. És akkor itt szokott lenni egy ugrás, hogy a vaskorból lesz egy aranykor. Nyilván azoknak, akik ezt a tudatossági ugrást meglépik. Jó? Tehát akik meglépik. Akik nem, azoknak irány a temető. Jó? És itt ugye az a kérdés, hogy fogod elviselni majd azokat a haláleseteket, amik körülötted lesznek. Ez a kérdés. Jó? Tehát ugye mi a feladat? Hát világosodj meg. Tehát nyíljon meg az elméd, tanulj, fejlődj,
haladj a vállalt utadon, kerülj be az aranykorba, szeretett korba. No? És gondoljátok végig, ide visszamegyek, hoppá, túlmentem, ja nem mentem túl. Még menjünk. Ide. Az azt jelenti, hogy hatodik lelki szintre tudsz hatodik lelki szintig tudsz eljutni az aranykor előtt. Jó? És a beteljesülés szintjét az arra, hogy elérhessd, az aranykorba tudod megtanulni. Tehát ahhoz, hogy a beteljesülést itt megtanuld, ebben a földi létedben, jelenleg, ami most van, el kellene vonulnod. De akkor is egy közösségbe kellene elvonulnod, úgyhogy elzárod magad a külvilágtól. Érted? Ezért ugye régebben azok jutottak vissza a beteljesülés szintjén, jutottak el a beteljesülés szintjére, és onnan lehet ugye tovább lépni majd a fenti létformába, akik például egy kolostorba vonultak. És ahol az a kolostor kifejezetten azzal foglalkozott, hogy az emberek feljussanak olyan tudatossági szintre, hogy a beteljesülés szintjére eljussanak. És akkor azok utána, amikor meghaltak, akkor ugye már választhatták azt, hogy visszakerülnek abba a létformába, honnan jöttek. Jellemzően nem sok helyről jöttünk, 2-3 rendszerből jöttünk. Jó? Tehát 2-3 rendszerből, tehát nem sok. És ugye miért a beteljesülés az aranykor feladata? Mert elnyomás, ahol elnyomás van, ott az emberek tanulása, fejlődése hullámzó. Tehát mikor elnyomást kap egy szociális ember, akkor elfelejti a tudását. Addig, míg az elnyomás alatt van. És amikor kikerül az elnyomásból, akkor eszébe jut a tudás, és akkor tudja használni. De hát mivel minden ötödik ember a bolygón ez elnyomó, ezért ugye még azt is meg kell tanulni, hogy az ismeretségi körödből hogyan fedezd föl az elnyomókat, és mit csinálja az elnyomókkal, jó? Mert nyilván nem az a feladat, hogy fogja egy revolvert, ezt lelőd őket. Szóval, 26 nagy témánk van, 26 nagy témánk. Most például az egészségteremtő coach képzéssel foglalkozunk. Coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. 7. hónapját csináljuk, úgy néz ki, hogy ebben a hónapban befejezzük. Az ebben a hónap az azt jelenti, hogy szemináriumtól szemináriumig, tehát a nagy rendezvényünktől nagy rendezvényünkig tart egy hónap. Jó, tehát mindig. 12 nagy rendezvényünk van egy évben, általában 4 hetente, úgy átlagosan, valahogy 5 hetente, tehát mindig vasárnap, tehát a vasárnapi képzés helyett egy hónapban egyszer van egy nagy rendezvényünk. Jó? És ugye addig tart, illetve utána kezdődik szerdán a következő havi képzés. Tehát, hogyha valakinek ez nem tiszta, akkor az tiszta legyen, hogy nem elsőjétől utolsó napjáig tart egy képzés, hanem mindig szemináriumtól szemináriumig. Tehát magyarul 12 képzési hónapunk van egy évben, de úgy, hogy szemináriumtól szemináriumig, mindig. Jó? Illetve egyszer ettől már eltértünk, mert túl hamar volt a szeminárium egymás után, de az nem mi miattunk volt, hanem sajnos az a helyszín, ahol vagyunk, így tudta megoldani, hogy akkora tudott adni rendezvény helyszínt. Jó, de mi ugye azt szeretnénk, hogy 4 vagy 5 hetente legyenek a szemináriumok, csak ez nem mindig jön össze sajnos. Annál inkább nem tud összejönni, minél nagyobbak vagyunk, valahogy úgy veszem észre, minél többen vagyunk. Tehát régebben ez nem volt gond, mikor ugye kisebb termek vannak, azokat könnyű megoldani, de az ilyen több száz fős, itt a 4-500 fős, vagy akár 1000, vagy 1200 fős termeket, ugye az egyre kevesebb van. Jó, tehát lényeg, hogy várunk szeretettel. És akkor nézzük meg még egy pillanat erejéig, hogy milyen feltételekkel várunk szeretettel.
havi 30 óra képzésünk van, értéke ennek a 30 órának minimum 200 ezer forint, de lehetőséged van arra, hogyha most elkezded a képzést, akkor egy nagyon kedvező, mondhatjuk azt, hogy akciós áron kezded el, az első hónap az 19.700 forint, és utána garantáljuk neked azt, hogy, 12.500 forinttal, akciós 12.500 forinttal tudjuk tovább tartani a tandíjadat, addig még nem lesz áremelés. Jó? Az akcióban nem lesz áremelés. Jó? Az azt jelenti, hogy, ilyen típusú képzéseket, amik nálunk vannak, egy helyen sehol nem találod meg, tehát sehol, és ennyiért sehol nem találod meg. Jó? És úgy sem találod meg, hogy képzeld el, mit tudom én, mondjuk hozol négy tanulóként, hozol négy tanulót, és ingyen van a tandíjad. Tehát a havi tandíjad ingyen van. Jó? Ha többet hozol, akkor fel tudod használni előre a tandíjadban, vagy ha vállalkozó vagy, és már annyi tandíjad van, akkor fölvehet egy utalékba. Nem csak te hozhatsz tanulót, hanem bárki. És akkor ez úgy van kitalálva, hogy nagyon érdekes láncba csatlakozik mindenki. Tehát a lánc az azt jelenti, hogy időrendi sorrendben vannak a láncszemek föntről. Tehát a legrégebbi tanulók azok a lánc tetején vannak, akik kevésbé régiek, azok a lánc alján vannak. Tehát bejön most egy új tanuló, akkor ő az utolsó lánc. És bárki tandíjat fizet, az összes tanuló, aki fölötte van a láncban, minden egyes láncem, az megkapja annak a tandíjnak a pontját. Pontját, pontérték. Ez úgy, nagyon egyszerű. A befizetés osztva 500-zal. Jó? És annyi pont. És azt is jelenti, hogyha te szervezel, akkor nem csak pontokat kapsz, hanem ha kellő tanulót hozol, azt mondja, hogy hány tanuló után? 2, 4. Azt mondja, 2, 4, 6. Igen. 6 tanuló után, tehát ha már van 6 tanulód, akkor minden tanuló után, aki a láncban van, te jutalékot tudsz kapni. Oké? Hogy milyen mértékben, az ugye megvan a rendszerben, az azt jelenti, hogy 3%-tól akár 53%-ig, igen. Jó? Az ő befizetésüknek a tandíjába. Jó? Tehát, hogy ez tiszta világos legyen. Tehát, ami azt jelenti, hogy akik több tanulót hoztak, ugye vannak olyan tanulók, akik ugye karriert építenek ebből a szervezésből, és 30-40 vagy akár sokkal több tanulójuk van, mindenkünk például több mint 300 a nejemmel, és hát nyilván minél több tanulója van valakinek, annál inkább tud ebből megélni. Jó? És nem csak azért, mert ugye akkor részesedik a saját tanulóinak a tandíjából, hanem részesedik ugye más befizetők tandíjából. Jó? Tehát ugye a teljesítményeket, hogy tiszta és világos legyen, lehetne számogatni, hogy gondold végig, itt vannak olyanok, hogy 3-4-5 ezer pont, 6 ezer pont havonta, meg olyan is van, hogy 25-30 ezer pont havonta. Jó? És akkor jönnek belőle a jutalékok. Jó? Tehát ez azt jelenti, hogy középtávon megélhetést biztosít az embernek, de egy olyan megélhetést, hogy akkor is kapod a csoportod utána a jövedelmet, ha éppen abban a hónapban nem osztál egy tanulót sem. Érted? Tehát magyarul nem növelted a tanulói létszámodat. Jó? Tehát egy olyan fajta jövedelem, amit úgy hívnak, hogy passzív jövedelem. És egy ilyen egyedi rendszer ez, ami ugye ki lett kísérletezve a hosszú évek óta. Ugye látod, hogy saját csapatom van 91 óta, volt lehetőségem tapasztalni és kialakítani a dolgokat. Jó? Tehát
Nem tudom, hogy állsz ebben a bizalom kérdésében, csak úgy mondanám, hogy vannak olyan tanulóim, akik 25 éve tanulnak itt, vannak olyanok, akik 10 éve tanulnak itt, tehát vannak, akik több mint 20 éve tanulnak itt, vannak, akik több mint 10 éve tanulnak itt, jó? És volt, mikor szolgáltatást váltottunk annak idején, volt olyan helyzet, hogy ugye nehézségek, anyagi nehézségek voltak például ott a 2008 környékén, és meg volt 2000 környékén is volt ilyen, akkor az mindig az volt a legfontosabb, hogy az emberek ki legyenek fizetve. Még akkor is, hogyha nekünk ehhez kölcsön kellett kérni, vagy el kellett adni az összes családi aranyat. Érted? Akkor is az volt a legfontosabb, hogy mindenki ki legyen fizetve. Csak hogy tiszta és világos legyen. Jó? Tehát az összes családi aranyat azt el kellett adni. Azért, hogy ki tudjuk fizetni az embereket. Jó? Tehát nem tudom hányan szoktak ilyeneket csinálni itt a üzleti rendszerben, de mi így működünk. Jó? Tehát nekünk az a fontos, hogy az emberek elégedettek legyenek. Ennyi. Jó? Sőt, olyan időszak is volt, képzeljétek el, hogy 18 millió forinttal többet fizettem ki jutalékba, mint ami az embereknek járt. És ez természetesen elsősorban vezetőkről van szó. Ez még nagyon régen volt, a 90-es években, mikor még a pénzügyi területtel foglalkoztunk. És ez hogy történhetett? Hát nagyon egyszerű, úgy történhetett, hogy rákényszerítettek arra, hogy ugye akkor még pénzügyi felügyelet rákényszerített arra, hogy váltsunk szolgáltatót, és az azt jelenti, hogy új program minden lett csinálva, akkor állt egy pár hónapig, tehát ilyen két hónapig állt a számítógép rendszer, és én kifizettem annak alapján a jutalékot, amit az emberek előző hónapokban kaptak. Csak közben kiderült, hogy nagy mértékben visszaesett a teljesítmény, és jóval kevesebbet kellett volna kifizetni. És kifizettem 18 millióval többet. De nem kértem vissza senkitől. Jó, csak hogy maradjunk ennyiben. Hát ha már kifizettem, akkor így jártunk, ennyi. Jó, tehát mondom ezt, most azért mondtam el, hogy nem tudom, hogy állsz ezzel a bizalom kérdéssel, de nem hiszem, hogy találsz megbízhatóbb cégtulajdonost a világon, jó? Maradjunk ennyibe. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok!